Az időszakos böjt óriási figyelmet kapott az elmúlt években, és talán az egyik legnépszerűbb fogyókúrás trendé vált. Elképesztő eredményekről számoltak be azok, akik kipróbálták, azonban az időszakos böjt jóval több, mint egy egyszerű fogyókúrás eszköz. Az evolúció során az élelmiszerek nem voltak mindig olyan formában elérhetőek, mint napjainkban, így őseink megtanultak akár napokig ellenni élelem nélkül is. Jelen kutatások alapján a böjtölés hatására jóval egészségesebbek és kiegyensúlyozottabbak lehetünk, mivel olyan folyamatokat képes beindítani a testünkben, amelyek jótékonyan támogathatják a szervezetünket több szempontból is. Videónkban most részletesen bemutatjuk, hogy milyen időszakos böjttípusok léteznek, milyen egészségügyi hatásaik lehetnek a rendszeres böjtöléseknek, illetve segítünk megválaszolni a böjtöléssel kapcsolatban leggyakrabban felmerülő kérdéseket. Kezdjük először is az időszakos böjt típusaival. Az időszakos böjtnek többféle típusa létezik. Egyesek akár napokig képesek mellőzni a szilárd ételek fogyasztását, míg mások inkább minden nap tartanak egy rövid böjtperiódust. A legismertebb böjttípusok közé sorolható a 16x8 módszer, az Eat Stop Eat vagy az OMAD. Lássuk ezeket a típusokat egyesével. A 16x8 módszer nagyon egyszerűen annyit akar, hogy 16 órát böjtölsz, és az étkezéseidet egy 8 órás periódusra próbálod korlátozni. Például a reggelit kimarad, 12 és 20 óra között étkezel, és másnap délig nem fogyasztasz semmit. Természetesen ez a 8 órás étkezési periódus igényeid szerint változtatható. A másik jól ismert böjtölési módszer az Eat Stop Eat, vagyis étkezel, abba hagyod, étkezel. Az Eat Stop Eat módszer lényege, hogy egy meghatározott időszakban nem étkezel, majd megtöröd a böjtöt. Jellemzően ez úgy szokott kinézni, hogy heti 1-2 alkalommal beiktatsz 1-1 24 órás böjtöt, majd a hét további napjain kedved szerint étkezel ismét. Végezetül pedig néhány szó az OMAD módszerről. Az OMAD egy angol mozaik szó, ami azt jelenti, hogy one meal a day, azaz napi egy étkezés. Ebben az esetben nincs meghatározva, mit és mikor eszel a nap folyamán, viszont kizárólag egyszer étkezhetsz. A cél az, hogy ezzel az egy étkezéssel minden szükséges makrotápanyagot bevigyél, és legközelebb csak a következő nap fogsz újra étkezni. Természetesen sokkal több időszakos böjtölési típus létezik, mint amiket felsoroltunk. A számodra legideálisabb böjt mindig az lesz, amit a legkönnyebben tudsz követni. Például, ha neked is rengeteg energiád van a reggeli órákban, és úgy érzed, hogy nincs szükséged reggelire, úgy számodra a 16x8 módszer ideális lehet. Ha pedig inkább szeretsz nagyokat étkezni kedvedre, akkor az OMAD lehet a befutó. A típusok áttekintése után térjünk át az időszakos böjt egészségre gyakorolt jótékony hatásaira. Az időszakos böjt nem csupán arról szól, hogy kevesebb kalóriát viszünk be a testünkbe. Több kutatás bebizonyította már, hogy a rendszeres böjtölés számtalan jótékony hatással járhat egészségünkre nézve. Az egyik ilyen hatás lehet a fokozott növekedési hormon termelődés. A böjtnek köszönhetően a testünk módosítja a hormonszinteket, ennek hatására pedig a zsírsejtek elérhetőbbé válnak. Ez a módosítás segíti a zsírok energiaként történő hatékonyabb felhasználását, illetve másik további hatása lehet a fokozott növekedési hormon termelés. Sajnos tévesen sokan úgy gondolják, hogy a böjt hatására izmot veszítenek, azonban ez nem igaz, sőt, a megnövekedett növekedési hormon mennyiségnek köszönhetően akár új szintre emelhetjük edzéseink teljesítményét is. Következő előny lehet az inzulin szenzitivitás. Az időszakos böjt javítja az inzulinérzékenységet, ami szintén hatékonyabb zsírégetést eredményezhet, illetve csökkentheti a cukorbetegség kialakulásának a kockázatát. További előny lehet a sejtregeneráció. Amennyiben koplalunk, úgy a testünk beindítja a sejtjavító folyamatokat, más néven autofágiát. Az autofágia folyamata alatt a sejtjeink megemésztik és eltávolítják a belsejükben felhalmozódott régi, nem működő fehérjéket, helyettük pedig új fehérjék jönnek létre. Az időszakos böjt bizonyított jótékony hatásai között megjelenhet a gyulladáscsökkentés is. A szervezetünkben számtalan helyen jelentkezhetnek különböző gyulladások, amelyek ha sokáig állnak fenn, krónikus gyulladásokká alakulhatnak, és súlyos egészségügyi károsodásokat okozhatnak. Az időszakos böjt jelentősen csökkentheti az egészségtelen élelmiszerek fogyasztását, ezáltal pedig időt ad a testünkben a regenerációra, aminek köszönhetően a gyulladások mértéke csökkenhet.
Legújabb kutatások alapján pedig úgy fest, hogy az időszakos böjt alkalmazása akár öregedésgátló hatásokat is eredményezhet. A rendszeres étkezések és a különböző egészségtelen élelmiszerek fogyasztása mind-mind hozzájárulhat a felgyorsult öregedési folyamatokhoz. Az időszakos böjt által beindított autofágia folyamata egyfajta belső megújulást biztosít a szervezetünk számára, aminek köszönhetően tovább maradhatunk fiatalosak és energikusak. Végül, de nem utolsó sorban az időszakos böjt javíthatja az agyi folyamatainkat is. A böjt hatására a testünkben megnövekedhet az úgynevezett BDNF agyi hormon termelése, ami új idegsejtek növekedését eredményezheti. Ez végső soron segíthet az agyunk egészségét megőrizni, sőt, akár védelmet nyújthat a demenciával és az Alzheimer-korral szemben is. Amennyiben eddig hasznosnak találtad a videóban elhangzottakat, úgy kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, kapcsold be az értesítéseket, és bátran oszd meg a véleményedet a komment szekcióban. Most, hogy áttekintettük az időszakos böjt típusait, illetve lehetséges egészségre gyakorolt hatásaid, jöjjön az egyik legfontosabb rész, amire szükséged lesz. Mit szabad és mit nem böjt ideje alatt. Az időszakos böjttel kapcsolatban számtalan tévhit terjeng, ami akár a lelkeskezdőket teljesen összezavarhatja, illetve elveheti a kedvüket. Pedig az időszakos böjt végtelen egyszerű, csupán arra kell figyelned, hogy a tervezett időszakban ne fogyassz semmilyen élelmiszert, illetve kerülj bizonyos üdítőket. Az időszakos böjttel kapcsolatban az alábbi kérdések merülnek fel a leggyakrabban. Ihatok-e kávét böjt alatt? Igen, sőt ajánlott is, mivel a kávé csökkentheti az étvágyad, illetve fokozhatja az energiaszinted és éberséged, ami kifejezetten előnyös lehet a böjtölés alatt. Itt azonban fontos tudnod, hogy kizárólag a fekete kávé jöhet szóba, semmilyen további ízesítést nem alkalmazhatsz, mivel az édesítőszerek azonnal tönkretehetik a böjt által beindított folyamatokat. Mi a helyzet a cukormentes üdítőkkel? Nagyon jó kérdés, hiszen elsőre azt gondolnád, hogy a cukormentes üdítőitalok beleférnek az időszakos böjt kereteibe, azonban sajnos ez nem így van. A cukormentes üdítőkben megtalálható édesítőszerek hasonlóan működnek a testünkben, mint a cukor, így fogyasztások ugyanazokat a folyamatokat indítják be, mint a cukros ételt vagy italt fogyasztanánk, így sajnos a cukormentes üdítők nem lehetnek részei a böjtnek. Használhatok-e vitaminokat, táplálékkiegészítőket a böjt alatt? Jelen kutatások alapján semmiképpen sem javasolt táplálékkiegészítőket fogyasztanod a böjtölés időszaka alatt. Sajnos gyakran ezek a kiegészítők is tartalmaznak már mesterséges ízfokozókat, cukrokat, amik megtörhetik a böjtöt, illetve vannak olyan kiegészítők is, amelyek jobban felszívódnak akkor, ha valamilyen étkezéssel együtt veszed be őket. Röviden, a vitaminokat és a táplálékkiegészítőket lehetőségeid szerint próbáld akkor fogyasztani, amikor nem böjtölsz. Végezhetek-e edzéseket böjt alatt? Amennyiben energiaszinted lehetővé teszi, úgy mindenképpen javasoljuk a böjt alatti edzéseket. Az ilyen típusú testmozgások szuper hatékonyak lehetnek a zsírégetés szempontjából, mivel a testünk kénytelen zsírokat használni energiaforrásként. A böjt alatti edzések semmiképpen se legyenek túlzottan megterhelőek, mivel akár szédülést vagy ájulást is okozhatnak. Mi más tiatok még vízen kívül? A hidratálás különösen fontos az időszakos böjt alatt, így a legjobb barátod mindenképpen a víz lesz. A kávén kívül fogyaszthatsz még természetes gyógynövényes teákat, mint a fekete vagy zöld tea. A gyümölcsteák nem jöhetnek szóba, mivel ezek cukortartalommal rendelkeznek. Nasolni szabad a böjt alatt? Röviden a válasz, nem. Az időszakos böjt célja az, hogy semmilyen élelmiszert ne fogyasz egy bizonyos periódusban, ez alól pedig nincs kivétel. Hogyan törjem meg a böjtöt? Sokan abba a hibába esnek, hogy úgy gondolják, ha befejezték a böjtöt, akkor azonnal megehetnek bármit, bármekkora mennyiségben. Ha szeretnéd a böjtöt egészségesen megtörni, úgy javasoljuk, hogy fogyasz valamilyen alacsony kalóriatartalmú, zöldségekben gazdag fogást. Ez segíthet az emésztőrendszerednek gyorsabban visszaállni a korábban normálisnak számító működéshez, illetve nem is fogod túlterhelni azt. Ráadásul garantáltan bebiztosítod, hogy a kalóriamennyiséget se szökjön az egekbe. Vannak az időszakos böjtnek mellékhatásai? Jelen kutatások alapján az időszakos böjt nem jár mellékhatásokkal, azonban a böjt alatt tapasztalhatsz fejfájást, emésztési és alvási zavarokat, kellemetlen szájszagot,
illetve fáradtságot és hidegrázást. Ezek a tünetek változatosan jelentkezhetnek, valamelyik már a böjt elején megjelenik, míg valamelyik csak később. Jó hír, hogy ahogy egyre többet böjtölsz, úgy a tested is megszokja ezt az állapotot, így ezeknek a tüneteknek a nagy része eltűnhet. Ezzel most videónk végéhez érkeztünk, és összefoglalva elmondhatjuk, hogy az időszakos böjt egy rendkívül egyszerű, ám bár nagyon hatásos módszer, ami nem csak súlycsökkentést eredményezhet, de még a szervezetünket is erősebbé teheti. Mindenkinek bátran javasoljuk a kipróbálását, azonban ha valamilyen alapbetegséggel rendelkezel, úgy mindenképpen keresd fel előtte házi orvosodat az első időszakos böjtöd kipróbálása előtt, biztonságod érdekében. Tetszett, amit a videónkban hallottál az időszakos böjttel kapcsolatban? Ha válaszod igen, akkor kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, lájkolj minket, kommentelj, illetve nyugodtan tekintsd meg korábbi videóinkat, és oszd meg barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!